Na hello, sziasztok, én Kristó vagyok, és hát ez egy ilyen hamacsis videó lesz, mert nekem is fennakadt az a hiba, hogy ugye nem sikerült csatlakozni a szolgáltatáshoz, utána minden hibát kiírt, nem volt jó. Egyik barátom segített, és erre megvan a megoldás, és úgy döntöttem, hogy csinálok nektek egy ilyen videót, hogy tudjátok, hogy mi a teendő ilyenkor. Na, ugye elindítjuk Hamacsit, nem tudom, hogy most jó lesz-e vagy sem. Bocsi, a közben laggol a felvétel. Már az összes videóban elmondtam, hogy sajnos 1 GB RAM-mal nyomom. Na igen, bejött. És látjátok, nekem ugyanaz a hiba, mint tegnap volt, hogy nem csatlakozik, semmi nem jó. Látjátok, itt nincs semmi kikapcsback, akkor bezárjuk teljesen a Hamacsit. Itt is jobb egér és kilépés. Start menu, és ide a futtatásba, vagyis hát na ide, beírjuk, hogy services.msc, és nyomjuk egy enter. És ha bejönne persze, akkor annak nagyon örülnék. Ez itt a venni kell. Service. Na. Hát nem nagyon akar bejönni. Na, csak bejött. Na és akkor ez itt nem kell semmire kattintani, mindjárt bejön, csak nekem egy kicsit lassabban. Na és akkor itt van nekünk ez a kis itt jobb oldaltól sok minden vagy elindítva, ilyenek. Na itt görgetünk lefele, amíg meg nem találjuk az L betűnél a Logmain Hamacsit. Az itt volt, az elbító. Na itt van Logmain Hamachi. Látjátok? És ezt írja, hogy elindítva, akkor itt rámentek, hogy leállítás. És itt ez leállítja, stb. Majd megint rákattintotok. Jobb egér. Tulajdonságok. És itt van, hogy indítás típusa. Ezt átteszitek kézire, alkalmaz, és oké. Na és akkor most rákattintotok, és itt indítás. És ezzel is indítja nekünk Hamacsit. És ahányszor nem jó, ezt meg kell csinálni, és akkor jó lesz. Most is csak kicsit náthás vagyok. Na mindegy. Ugye ez addig betölt. Itt közben telepítem a javát, mert nem voltak jók a dolgok. De hát nem nagyon akar töltődni. Majd elindul. Windows nem tud tölteni. Mi baja van ennek? Lehet, hogy megint ez a baj, hogy áttettem kézire, átteszem vissza automatikusan. Lehet, hogy nektek jó lesz. Nekem sokszor nem engedi így elindítani, hogy kéziről. Öcsém. Aha, 3 percnél van a videó, amikor meg lehetett volna csinálni 2 perc alatt. Basszus. A 4 perc. Na mindegy, most elindult, és mindjárt ide be fog jönni nekünk, vagyis be kéne. És itt van, látjátok, hogy bejött a Hamachi, és jó, meg minden. Ezeket ne nézzétek, ez ilyen hülyesége. Egyik barátommal Minecraft videót csináltunk. Na látjátok, hogy jó, és akkor hálózat, új hálózat, itt mindent lehet csinálni. Most már jó a Hamachi. Na hát köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha segítettem, iratkozzatok fel és lájkoljátok, és kommentbe írjátok le, hogy mit szeretnétek, miről szóljon a következő videó. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, sziasztok!